Na most! Á, a faszodot. Kéz nélkül, kéz nélkül! Egyből, kéz nélkül! Nézzük is már! Szép példám vagy te! Állj meg, na itteni! Itteni, szartod! Gyere ember, Bruce Lee! Bruce Lee, állj meg! Most mutasd meg a kalapácsot, hogy tudod Perikét főbeütni! Mutasd meg, no! Ela, să fac. Am capul de dată, vii și eu punem sus. No. Is van a főből is filmezze le. Mutasd meg, átfér a pillangó. Vedd el ezt a leánkát, te. Ne félj, na. Nem láttam, na még egyszer nem tudtalak lefilmezni. Hogy filmezzem, hogy veszed át. Most. Most. Állok, no. Azaz. Nézzetek ki, ez az. Fejed meg, apu, fejed meg! Fejed meg! Fejed meg, na most! Fejed meg, ó! Dikka, akkor erősen nem vagy, essél le! Na, fejed, ember! Fejed meg! Idegeskedjél, fekarcsi! Hát, jó. Ez az, most feszítsd az izmodat! Nehogy oda fingjál! Nehogy oda fingjál! Karcsi. Jó. Szallaj, Bruce, honnan jöttél? Mindjárt kitör a kamerát, bazd. Ezek ide hallgass, te, ez Vandám. Ez az. Ez az Bruce Lee, ez az. Most kavarj egyet, Bruce Lee, ne siessd, kavarj egyet. Basszam meg, Edi. Na ez igen, ember is voltál. Rúgj egyet, Karcsi. Felfelé. Hopp, egyből. Azaz. Karate ki. Állj meg. Most már nem lehet részekbe. Elresztelő te látva az internetre, more. Rúgja úgy fel, Karcsi. Mi Vandám? Mi Vanda? Azaz, most, fel! Öcsém. Állj meg egy kicsit. Na most, Karcsi. Rúgja fel! Egyből! Rúgja egyből, dikka. Egyből lehet, ember! Úgy egyből, Karcsi! Azaz! Jaj. Știi unde băgăm acolo unde sunt astea? Vezi oda, bazd meg, most! Mitsu! Nehogy oda stingjál magadba. Állj meg itt ebből. Egy cserep, hol van? Egy cserep. Jó, azok a cserepe. Cserep! Könnyen! Cserep! Hozad az azbestet. Zerdes! Hova? Jaj! Ott elmenti! Elfére, Geci, elfére! Most, Karcsi! Azt taci, mi? Bruce Lee, viața lui Bruce Lee! Tu ești aici în ghetto. Ia. Dikka acum, üsd már meg te, gosnyó! Na most! Time out! Time out! Hallgass! Most van, Tata! Idegeskedjél fel, Tati! Ne hagyd magad! Ne félj! Hol esik feljé, meg itt én meghalok. Üsd már meg, emberem, mi színészkedj annyi! Azaz, most! Erőből! Time out! Nem tudod hekkelni, Karcsi, nem tudod. Átfélete mehető itt, te, átok félete. Ez a kettő. Megtalálsalak, te, állj még! Elve, Karcsi!
Megüti magát. Karcsi! Hallgass! Hallgass a végül! Lassú Mücu! Meg, la urmă dai ciocanul și te bage cu la mine. La urmă dăm ciocanul și sparge cu la. Ebből nem annyit színészkedjél! Hagyj neki! Nem a fejedbe kap! Állj meg! Karcsi! Vedd a bárosz, megkérek savatőrde! Avani, megkérek szépen! Vedd a bárosz, Az Avani! a egyszerű még. Hallj, mekkor nem! Vegyed a bároszot, hama! Tács meg! Az öklödve Karcsi! Az egész erődet! Ezené Karcsi! Karcsi! Jó, hallgass! Nézz rám, Karcsi! Nézz rám kicsit! Nézz rám, ember! Jó! Ia mă barosul, că barosul, ia barosul, tu dai cu barosul, măi, când e... Hai să refaci. Namus, dai-mă, adu-o neki törje elő, dă la el, mă. Afire, adu-o, dai-mă acolo, mă. Ezené Karcsi. Ha mit csinálsz szemben, nem tudod eltörni. Jó. Ezené Karcsi. Jó, și n-am filmat faza asta, băgam mi-aș pula ei. Hai, Mikor l-am băiet pe pedale, nici Mikor. Aba, muș! Azaz, ba și cotin. Taci, măi, taci. Elég! Ele Karcsi! Elég! Time out! Jó van, ez az, bravo! Nézz rám egy kicsit, találsz kettőt a pedálnak? Elég Karcsi! Elég ember! Elég, mert bedönd a fej. Állj meg, nézz rám kicsit. Nézd rám Karcsi! Állj meg úgy! Állj meg úgy! Állj meg úgy! Filmezett koko. Eu dei acum nessa, de la apropiat. La cap dă-i, mă. Stai, dă-i. De acolo, dracu.